Gombázzunk együtt, kedves nézőink, ám ezúttal nem erdőbe, hanem rétre, tövises, bozótos területre invitálom Önöket. Mai magazinunkban olyan gombákkal ismerkedünk meg, amelyeket nem fák közelében, hanem réten és füves területen lelhetünk. Ilyen a mezei szegfűgomba, más néven harmadgomba. A világos teljes kávészínű, halványbarnás, egyszínű, rugalmas húsú, kicsiny gomba jellemzően a fű között terem. Legelőkön, réteken, mezőkön találjuk, de erdőszélen, erdei füves tisztásokon, kertekben is. Kora tavasztól késő őszig, többnyire igen nagy tömegben, seregesen terem, gyakran boszorkány körben vagy hosszú, zegzugos vonalban. Jó ízű és feltűnően fűszeres, jószagú, szegfűszegre emlékeztető illatú gomba. Leggyakrabban levesben és mártásként fogyasztják, de bármilyen elkészítésmódra alkalmas. Ritkán kukacos, szárításra és tartósításra is alkalmas. 2014-ben az év gombájának választották. A mezei szegfűgomba ugyanúgy, ahogy a tövishaja gomba is, Sátorhely városában is előfordul. Nagyon sokszor találkozhatunk vele kertekben, parkok gyepjében is, és mind a kettőre jellemző, hogy viszonylag kora tavasszal, már áprilisban megjelenik, viszonylag kevés gomba jelenik meg az ehető gombák közül ebben az időszakban. Tulajdonképpen például a tövishaja gomba esetében az egyik felismerhető bélyege szokott lenni, hogy a más hasonló mérgező döggomba fajokhoz képest ez az, amelyik ilyenkor jelenik meg. Tehát azt mondják, hogy áprilisban nyugodtan lehet enni, május végén viszont már nem szabad szedni, mert ekkor megjelenik egy hozzá hasonló döggomba faj, a nagy döggomba, ami már mérgező. Tehát ezért tulajdonképpen azt mondják, hogy májusban már veszélyes lehet. Hát most is májusban vagyunk, ami ugyan egy kicsit szokatlanul meleg, és tulajdonképpen már megjelenhetnek júniusi gombák is ebben az időszakban. Tehát valóban olyan az időjárás, a növényzet is ezt mutatja. A szegfűgomba általában is április végén jelenik meg, csapadéktól függő a megjelenése, mindenki tudja, nem véletlenül hívják ezt harmadgombának hivatalosan is, vagy hát a hivatalos magyar nyelven elterjedten, az egész ország területén harmadgombaként szokták keresni a réten, és a piacon is így szokták keresni. Nagyon jellegzetes, apró méretű gomba, nem tudom, hogy mutathatom-e a képét. Egy példányt itt bemutatunk, ami felülről nézve nagyon sok más gombához hasonlít. Igazából a színét nehéz is leírni, a test bőr színéhez nagyon hasonló, tulajdonképpen zsemleszínűnek, sárgásbarnának lehetne mondani. Ez a gomba felülről nézve, mint mondom, sok más gombához hasonlít, és akkor derül ki, hogy mennyire más, amikor az ember leveszi és megfordítja. Akkor látszik, hogy mennyire ritkán állók a lemezei. Ráadásul ezek a lemezek nem csak, hogy ritkán állnak, hanem felkanyarodnak a tönkhöz, nem futnak le rá, mint általában például a hozzá hasonló mérgező mezei tölcsérgombának, ami ugye tölcsérgombáknál lefut a lemez egészen a tönkre, itt nem. Most jelent meg szintén, tehát tavasztól jellegzetes egy másik ehető gomba, ami nagyon hasonlít felülnézetben a mezei szegfűgombára, de az egy picit más a szín tónusa, de ha kifakul, akkor ennek is lehet teljesen hasonló színe. Ennek viszont, hogyha jobban megnézzük, akkor a lemezei egészen sűrűn állnak, főleg, hogyha így egymás mellett tudom, nem tudom mennyire látszik a képen megmutatni ezt a két gombát. Tehát ezek nagyon sűrűn álló lemezűek, ebben eltérnek. A tönk is más színű, bár mind a kettőnek szálas, erős tönkje van, tehát azt a szegfűgombánál sem szoktuk megenni, még az árusításnál is ez megengedett, hogy a szegfűgombát tönk nélkül, tehát ugye szárnak mondják, ugye ezt a rozsdás szárú fülőke, ami egyedül a nevében benne maradhatott a szár szó, valójában mindegyiknél tönköt szoktunk mondani. A rozsdás szárú fülőkének is, ami szintén ehető és jó, kellemes illatú gomba, kicsit hasonlít is a mezei szegfűgombára az illata, bár annak jóval intenzívebb szokott lenni. Ennek a rozsdásszárú fülőkének szintén erős szálas tönkje van, és szintén nem illik megenni. Nem gyakran fogyasztjuk, mert azért ez egy kicsit kétségesnek látszik. Nem is azon az élőhelyenél egészen, ahol a mezei szegfűgomba, de együtt előfordulhatnak kertekben, parkokban, ahol valami kis fa, liget, akácos, vagy valamilyen kerti fa
előfordul. Tehát ilyen helyeken van a mezei szegfőgomba is. Azt el kell mondani a mezei szegfőgombáról, hogy általában a legelőknek a jellegzetes gombája, de ugyanakkor, mint mondtam, parkokban, ahol persze nem a nagy emlősök trágyázzák, ugye a szarvasmarha, a ló, a juh, hanem mondjuk a kutya, vagy egyéb más oda szokott állatok. Tehát ebből a trágyából fejlődik ki, nem közvetlenül, mert akkor nem ennénk nyilván meg, hanem több évvel később, amikor a trágya, ugye most a szarvasmarhájára vagy a lóéra gondoljunk, teljesen eltűnt a talajban, talajjá vált, és ez táplálja tulajdonképpen a gomba növekedését, holott, ahogy ezt mondják a tudósok, a mezei szegfűgomba fűfélék gyökerével él együtt. Tehát szimbiózisban él, valójában most már azt mondják, hogy ő is egy ilyen mikorizás gomba, csak nem fákkal, hanem fűfélékkel. Évelő fűfélékkel, tehát amelyek mindig ott nőnek. Tehát például perjékkel, vagy más általánosabban elterjedt fűfajokkal. Azt is megjegyzik általában, hogy ilyen helyen, ahol ez a gomba nő, ott a fű színe egészen másokkal élénkebb színű szokott lenni, tehát ez messziről is kiszúrható, hogy hol nő a gomba, egymás segítik tulajdonképpen a növekedésben, szaporodásban. Azt már megtanultuk, hogy minden ehető fajnak általában van egy nem ehető vagy mérgező párja. A szegfűgomba esetében van-e? A törzsgombák általában erdei fajok, de vannak közöttük ilyen réten megjelenők is, és a mezei törzsgomba az akácosokban és legelőkön is megjelenik. Annyiban azért eltér a megjelenés időpontjában is a mezei szegfűgombától, hogy nem csak, hogy tavasszal nem terem a mezei törzsgomba, csak a mezei szegfűgomba. Tehát ez egy viszonylag biztonságos ideje a gombaszedésnek, míg ősszel már mind a kettő együtt lehet. Akár egymás mellett is nőhetnek, és ezért van az, mivel hogy a mezei törzsgomba az halálosan mérgező, aminek természetesen nem olyan illata meg, hogyha jobban ismeri az ember a gombát, és jobban megnézi, hogy a lefutó lemezek, azért a kalap felszíne, a hús vastagsága, a tönknek a rostossága, ez elkülöníti jól felismerhetően a mezei szegfűgombától, és ezért van az, hogy a gombaszakellenők a piacon minden egyes gombapéldányt meg kell, hogy nézzenek, elől-hátul, tehát alul-felül a lemezeket is, mert akkor meg fogja ismerni, aki már látott ilyet, hogy mi a különbség. Tehát soha nem szabad marékkal szedni, és ez az, akkor az összes többi is az. Tehát ez itt nagyon veszélyes gombának számít, tulajdonképpen halálos mérgezést tud okozni. Azt sem lehet biztosan állítani, hogy a mezei szegfűgomba minden esetben fogyasztható. Egyrészt megromolhat, és akkor szokás szerint gomba, hát hasmenéses, ilyen gyomor-béltünetes betegséget okozhat. Bár erre a gombára jellemző, hogy száraz időben kiszárad, és utána, ha nedvességet kap, tehát most is mindjárt elered az eső, újra el tud indulni a felélet tulajdonképpen a gomba termőteste. Nem szabad szedni a mezei szegfűgombát olyan helyen, ami szennyezett. Semmilyen gomba árusítása vagy étkezésre szedett gombát nem szabad olyan helyen szedni, ahol szennyezett a talaj. Nagyon gyakran láthatjuk itt a Bodrogköz peremén, hogy megyünk autóval, és valakik ott mászkálnak az útszélén, és szednek valamit. Tehát nagyon sokszor ezt a gombát szedik, végigmennek egy útszakasz mellett, és összeszedik. Most ezeken a helyeken szennyezett az útpatka, és igazából ezt a gombát nem szabad piacra vinni. A másik pedig, hogy nem mindegy, hogy hogyan szedjük. Ugye ez köztudott, hogy a gombák, mikor leszedjük őket, a termőtestek még élnek. És hát olyan folyamatok indulnak be, amik nem kedvezőek, hogyha zárt térben, nájlonzacskóba szedik. Ha nájlonzacskóba szedik, akkor a mezei szegfűgombánál egy olyan bomlási folyamat is lejátszódik, ahol ilyen ciánvegyületek képződnek, és kimondottan mérgezővé válhat. Tehát nagyon veszélyes lehet ilyenkor, olyan kellemetlenné válik a szaga egyébként, tehát nyilván akkor ilyenkor utána el lehet dobni, vagy el kell dobni. Műsorunk másik szereplője a tövisaljagomba, más néven szilvagombának is nevezik. Szilvafák, kajszibarackfák, kökény és galagonyabokrok körében kora tavasszal terem. Kalapja sugarasan szálas, világos szürkés, barna szürkés, lemezei eleinte fehérek, majd rózsaszínűek, tönkje fehéres és görbe, ez is lisztszagú gomba. Ekkorai tavaszi gomba ehető, de nem elsőrangú. Sokfelé ismerik, és a májusi pereszkével együtt fogyasztják. Májusnál későbbi időben azonban még jó gomba ismerőse szedje, mert több mérges gombával is összetéveszthető. Sok mindent elárul ez, hiszen ez egy jellegzetes élőhely típus. Töviskesnek hívják általában a csipkés, kökényes típusú bozótosokat, amin az ember nem szívesen mászik át.
Ez az egyik tipikus élőhely ennek a gombának, tehát ilyen helyen azért elég kevesen szoktak gombázni, de néha az ember mégis bekényszerül egy ilyen helyre, vagy bejut, beszorul, és akkor talál ilyen furcsa gombákat. De hasonló, hiszen a kökeinek közeli rokona a szilva. És ezért a mi környékünkön ezt általában akik szedik, a szilvagombának hívják, mert ők nem a kökényesbe szedik, hanem a saját kertjük szilvásában. Ugyanúgy, ahogy én is a saját kertemben szedtem itt példányokat, ez ugyan éppen nem a szilvafa alatt, hanem megint csak egy csonthéjas termésű rokon, ez a kajszibarackfa alatt nő. De az a lényeg, hogy ezek rózsaféle rokonságba tartozó fák, bár az almát már nem annyira kedveli, de a csonthéjasokat, a szilvát és a kajszit azt általában igen. És nagy körben rendszeresen nő. Ezek gyökérkapcsolt gombák, tehát az azt jelenti, hogy együtt él a kökénnyel, vagy a szilvával a gyökere, és mindig ugyanott jelenik meg. Tehát ez független tulajdonképpen attól, hogy trágyázva van-e, tehát állatok legelnek-e körülötte, vagy sem. Ettől függetlenül legelhetnek nyilván, hogy szilvásban általában szoktak állatokat is tartani, előfordul. A lényeg az, hogy ez gyökérkapcsolt gomba, és nagyon jellegzetes, hogy kora tavasszal jelenik meg, ilyenkor áprilisban, illetve május végéig tart a termő ideje, attól is függ, hogy milyen az évjárat, csapadéktól. És nem minden évben nő ki ugyanarról a fáról a gomba, tehát nem minden évben jelenik meg, vannak bizonyos évek, amikor több termőtest is fejlődik. Általában boszorkány gyűrűben, egy szabályos körben, vagy körhöz hasonló formátumban szoktak megjelenni a termőtestek. Kezdetben egészen szép világos a kalapfelszínük, egészen majdnem fehér, és a lemezeik is egészen fehéresek. Megint csak azért nem okoz gondot, ugye fehér lemezűt szoktak mondani a gyilkos galócel, mert az ilyenkor nincs, meg ezeken a helyeken nincsen. Tehát a szilvás kökényesben általában nem jellemző, hiszen az a tölgyesek, az igazi erdőknek a gombája, míg a tövisalja gomba vagy szilvagomba általában a fa alatt valamilyen gyepet találunk, de persze van, amikor erdő alatt, erdőben találjuk ezeket, hiszen aztán felnőnek akár a kökényesek vagy galagonyások, ilyen helyen is előfordul, vagy a szilva is sötétebb árnyékot vet, és ilyen helyeken is előfordul. De nagyon jellegzetes egyébként a szilvagombának vagy tövisaljagombának a lemeze. Tehát, mint mondtam, fehéren indul, és a végén pedig rózsaszínű lesz a spórája. Ettől meg sötétedik a lemeze, és ekkor már sokkal könnyebb felismerni, hiszen nagyon sok rózsaszín spórájú gombák nincsen. Erre a döggomba csoportra jellemző, és hát ugye a döggombák közül a később megjelenő nagy döggomba, illetve hát a zöldeszűrteke döggomba, azok mérgezők, de azok más kellemetlen szagúak, míg például ez a gomba kimondottan liszt szagú, vagy hát ilyen savanykás liszt szagú, ami hát főzés során eltűnik, és nem lesz kellemetlen íze ennek a gombának. Jellegzetes tulajdonsága ez a világos lemez, illetve amikor később érik a kalap felszín, nagyon sokszor felrepedezik a növekedés során, a szélétől felhasadozik a gomba, és szétnyílik a kalapja. Utoljára bemutatott gombánk a májusi pereszke. A sárgás-fehér színű, a kalapban feltűnően vastag húsú koratavaszi gomba sűrűn álló fehér lemezekkel rendelkezik. Lisztszagú. A tönk húsa rostos. Már április közepén megjelenik, de zömmel májusban és júniusban terem. Leginkább erdőszélen, erdei tisztásokon, akácosokban, ligetes bokros helyeken, hegyi legelőkön, fű között találjuk, magányosan és seregesen, néha nagy boszorkány körökben is. De csak egyes vidékeken gyakori. Igen jó ízű, kitűnő ehető gomba. A kerti csiperkéhez hasonlóan mindenféle gombás ételhez használják. Vigyázni kell azonban vele, mert különösen később, nyár elején már könnyen összetéveszhető több mérges gombával. Bár ugyanekkor fejlődnek a májusi pereszkék is, azonban ez jóval ritkább gombának számít a mi vidékünkön, bár hasonlóan tövises erdőszéli helyeken szokott megjelenni, sok esetben gyebben is írják a megjelenését, tehát mondjuk egy parkban könnyedén előfordul. Sajnos azonban a májusi pereszke, amely jóval vastagabb húsú, hasonló ízű, de sokkal sűrűbb lemezű, világos spórás gomba, az nem gyakori a mi vidékünkön, helyenként és időszakonként megjelenik, és aztán akkor van belőle egy boszorkány környi, és akkor lehet belőle kóstolni, de általában ez nem jellemző, tehát nem minden évben ismerjük a májusi pereszkét.
A májusi pereszke viszont nagyon domború vastagúsú gomba, még akkor is begöngyölődik a kalap széle, amikor már egészen kifejlett állapotban van, tehát egy nagy vastag gombáról van. Szóval nagy, tehát egy öklömnél nem nő nagyobbra általában.